Nos, köszöntök mindenkit nagy szeretettel. Ez rengeteg szemét innen jött ki, én söpörtem ki T3-ból. Hát az meg ott az alja, tehát ugye a gyári védelem. És akkor kicsiszoltam a gépet, főként a sarkait. Itt is megmutatom, hogy ez így figyel. Itt legyártottam ugye a foltot. Ez kívül belül meg kell foltozni. Most, aki ismeri a T3-at, T2 T3-at, az tudja, hogy ez a panel, amin most éppen terpeszkedek, ez különálló elem. Tehát ez külön teszik bele, és ugye mindenki tudja nagyon jól, hogy szarrá, itt végig szarrá szokott rohadni, tehát szinte, azt mondom, hogy kiesnek belőle a fickók, de ez még elviselhető állapotban van. És éjszakára szépen bekenem rozsdamaró, rozsda átalakító, minden kurvanyját meg fog kapni. És akkor, ott is mutatom azt a részét, jobban lássátok, és akkor, drága barátaim, hadd dolgozgasson. Aztán itt van még az érdekesség. Látjátok, hogy itt egy kicsit lakatolni kell. Hát ezt tudtuk, tehát ezt láttuk akkor is, amikor megvásároltuk. Én megnéztem ezt a karosszériát, és tudom, hogy mennyire szoktak ezek elrohadni. Hát itt most még csak szemét van benne, tehát ebben nem foglalkoztam. Hogy mennyire szoktak ezek elrohadni, aztán persze már akkor is láttam, hogy próbáltak alvázvédővel, azt ott én bontottam meg, tehát próbáltak alvázvédővel egy kicsit sunyiskodni, kicsit takarítani, de én bemásztam alá, tehát amikor mentünk megnézni, akkor én bemásztam alá, és láttam, hol van szilózva, hol van megpacsmagolva, úgyhogy nem ismeretlen számomra a T3-T4, vagy igen, a T3-T2. T4-et keveset csináltam inkább motorikusan, de ilyen a szerkezet. A motortere az már készen van, tehát azt ugye lemostam, lekezeltem, lefestettem, aztán majd, ha úgy adja az idő, akkor kezdem szépen a foltozását a fickónak. Itt már cserétek belső küszöböt. Látszik is, mert a gyári eldolgozása az nem ilyen. Tehát a gyárban nem így dolgoznak el. Szépen meg lett csinálva, és régi, jó pár évvel ezelőtt régi szaki csinálhatta, mert ízléses, csak ugye elfelejtett egy-két pontheggesztésnek a helyét eltüntetni. És akkor ugye ebből kijön a válaszfal, ilyen ízlésesen látjátok, hogy körbe van erősítve, ez sem gyári, tehát nem kell nyugtalankodni, és itt van a légbeömlője, ami inaktív, tehát így mutatom nektek, lássátok, ami inaktív. Ugye ez már a kívülről jövő levegőt hivatott beengedni, csak hát ki van herélve, és be van csukva a rostéja. Honnan tudom, mert itt van, benne áll a garázsba, alámásztam, és alulról is megnéztem, hogy mik vannak itt mókolgatva, milyen érdekességekkel dobta a tulajdonos piacra, tehát ugye a térelválaszt az ki fog jönni belőle, illetve ez a kis dekni is, amit most éppen mutogatok, tehát ő is kijön belőle, mert köszönjük szépen, nekünk erre nincs szükségünk, bár ugye innentől lefelé, tehát ez már a kocsinak a külső része, így mutatom nektek, hogy megértsétek, mit akarok kinyekeregni.
Tehát ott van a dekni, ott fut minden, földi jó, itt van a pót kiegyenlítő tartálya, amit én majd, ugye, mindenki azt hiszi, hogy gázolaj, nem, vízkiegyenlítő, de majd én szépen ízlésesen, csak most mindjárt rámborul itt jobb oldalról minden, jó, úgy a fasza, úgy az igazi, úgy a jó, leborultak a kis fa módláim, mert ugye hát miért ne borult volna le. Dagadt disznó vagyok, a jól lét, ugye? És ezek itt levetették magukat a mélybe. Szűk a garázs, mert nem erre terveztem én, hogy én ilyen T3-asokat fogok benne csinálni. Na mindegy. Szóval, ezt azért megmaradtam értelemszerűen rozsdával. Itt majd még bontogatok, még van idő. Még bőségesen adódott idő, ezt szépen megkapirgálom, és akkor nyomok neki egy kis rozsdamarót, majd ezt követően megnézem, mert itt ez már fém, látjátok, és itt meg van a gyári, ez a rücsie, és akkor majd szépen ízlésesen lehet, hogy meglemezelem, de itt mindenféleképpen itt heggeszteni kell. A sark az jó állapotnak örvend, tehát abban különösebb teendő nincsen, természetesen kezelés, tehát ki lesz csiszolva az is, aztán kezelésben fog részesülni a fickó. Akkor is azt mondtam, amikor elmentünk megnézni, hogy jó állapotban van, 85-ös évjáratú a fiú, tehát jó állapotú. Nagyon, tehát tényleg olyan szétrohadt példányokat láttam, hogy júj, hogy ennek lett küszöb is cserélve, korrektül meg lett csinálva, nem ákombákom, meg nem izé, tehát a szakember csinálta valamikor, csak hát ugye az idő vasfoga, és ugye itt van az a panel, amit én mutattam a tulajdonosnak, mert nem régen fényezte egy illető, hogy ezeket a panelokat lehet kapni, tehát ezt a panelt is lehet kapni, meg ezt külön, plusz ezt a boltívet is lehet kapni. De mint látjátok, ezt azért hívtuk Lego 3-asnak, mert ilyen egyenes panelokból van összetéve. Itt valahol fönt van az ott van az illesztési pontja, tehát onnantól jön, tehát ilyen Legóban, de már nem emlékszem rá, pedig most néztem, de azt hiszem itt valahol, itt van a toldás, tehát ilyen kis panelokat lehet hozzá mai napig is kapni, és ugye ezt már mindenki látja, hogy ezt már meggittelték derekassan, meg ezt nincs értelme lefényezni. Majd szépen, ha visszajött a kárpitozásból, akkor szépen ízlésesen a külseje lesz, mert itt is látszik, hogy azért ki kell csiszolni, azért rozsdamarózni kell, rozsda átalakító, minden kurvanyját be kell ide dobni, hogy tökéletes remélem, ha már beleölünk egy csomó munkát, meg egy csomó pénzt, akkor valami legyen belőle, és ugye nincs idő szunyókálgatni, mert ott a 4 hetes, ott a túloldalon, a fólia túl a sövényen, ott a fólián túl, ott lapul a 4 hetes, és azt is fényeznem kell, meg pakolnom össze. Aztán még ugye itt majd belülről kell takarítani, de ez is volt csinálva, tehát látszik rajta, hogy valamikor csinálták, ugyanúgy, ahogy a tolóajtót is csinálták, tehát foglalkoztak ebből az autóval valamikor réges-régen. Úgyhogy jól van, tehát ezek a szuszi-fuszi munkák, amikor csiszolgatom, meg kapargatom, meg kiszerelem, meg kicsorozom, hát ne tudjátok meg, mire kibírtam szedni az ülést. Ez itt egy dupla ülés van, és körülbelül dolgoztam rajta. Hát 2 napig áztatgattam, meg klopfogattam, meg minden anyját csináltam, úgy be volt rohadva a helyére. De aztán ma föltettem az íra a pontot, kiszedtem a srácot, természetesen itt is kitakarítani mindent, meg kell csiszolni,
Föl kell csiszolni, hát amik ilyenkor szokásos, lehet, hogy kap egy kis lángot is, hogy jobban feljöjjenek a kacatok, aztán majd megyek a másik oldalra, azt is szedem kifelé, a másik ülést is, meg a burkolatokat, mindent. Így itt már középen kiszedtem a térelválasztóját neki, tehát van itt egy box, nem térelválasztó, hülyeséget beszélek, egy box, és hát ugye annak jön itt a légfúvója, csak le van zárva, látjátok. Egyébként tehát nincs meg a gégecső, de egyébként a zsaluja be van csukva, tehát alulról lehet látni. Bovden, ott a hűtéskonzolon van egy Bovden, ami azt is csukja. Jó, úgyhogy csinálgatom szépen ma, már kevésbé, de hónap szintén simulok bele, egész héten ezen fogok dolgozni, mert mint mondtam, ott a 4 hetes. No, köszönöm a figyelmet, szervusztok!